ugye egy hónap múlva országos bajnokság. Az a fő cél, hogy az országos bajnokságon sikerüljön megúsztam az olimpiai szintet megint, illetve 800 gyorsan is megúsztam. Úgyhogy dolgozunk keményen. Egyelőre úgy néz ki, hogy mind a két Európa-bajnoki programba szeretnék indulni, medencésen és nyíltvízen is, de ez még azért változhat, hiszen még azért van addig 3,5 hónap. Mindenféleképpen medencére koncentrálok elsősorban. Hazai közönség újra, nekem ez már a harmadik hazai Európa-bajnokságom lesz, úgyhogy tudom, hogy milyen érzés, és mindenféleképpen szeretnék úszni. Mindenféleképpen el fogok indulni 400 évesen az országos bajnokságon. Az lesz az első tesztje annak, de bevallom őszintén, hogy mostanság a hangsúly inkább a gyorsúszó edzésekre helyezzük a hangsúlyt, hiszen ott sikerült megúsztam már egyről a szintet. 400 évesen is megvan a szintem, de harmadik vagyok jelen pillanatban. Tehát úgy néz ki egyelőre, hogy a gyors számok dominálnak, és az lesz az elsődleges cél. De tényleg azt mondom, hogy országos bajnokságon el fogok indulni, és meglátjuk, hogy onnantól hogyan tovább.